Itt van az a Game Guru Max játékkészítő, amit mindjárt el is indítok. Amíg betölt, elmondanám, hogy már nem korai hozzáférés, már rendesen használható, és amit én eddig nagyjából megtanultam belőle, hogy mit hogyan kell csinálni, azt megpróbálom egy rövid videósorozatba bemutatni. Először is úgy indítunk, hogy létrehozunk egy új játékprojektet. Beírjuk a nevét, ez lehet bármi. Ha ezt bepipáljuk, akkor egy külön játékprojekt könyvtárat hoz létre. Kipróbáltam, és az azért volt jó, mert hogy az összes létrehozott tárgyamat eltüntett, és egyet se találtam meg, úgyhogy én inkább ezt nem használom. Egy történet táblázatot kapunk. Ezeket egyenként meg lehet mindegyiket változtatni. Ennél azért oda kell figyelni, mert hogyha ezeket átírkálom, akkor nekem nem működtek ezek a gombok. Tehát ennél a játék résznél, tehát ennél a történet résznél nem működtek. De az összes többi megváltoztatható. Ki lehet tenni oldalra, fölülre, nagyítani, színeket változtatni, bármit meg lehet tenni velük, háttérképeket rakni bele. Sőt, az újabban most már a frissítések óta már videókat is lehet beletenni. Tényleg csak röviden vázolom a dolgokat. Majd ha úgy adódik, akkor részletesen. Itt hozzá lehet adni új szinteket, húdképernyőket, már kész pályát is hozzá lehet adni. És így hozzunk létre egy szintet. A nagyságát tudjuk változtatni, a helyét is, bárhova. Azt is, hogy milyen legyen, sivatagos, erdős, havas, legyen egy kanyon, hegyes, hegyvidéki, esőerdei, vagy legyen csak egy üres. Ha van magassági térképünk az adott helyen, amit akár egy Grand Canyon, akár egy Új-Zéland, vagy bármi, azokat be tudjuk importálni. Én ezt még nem próbáltam ki, mivel nincsenek magassági térképeim. És hogyha elérkeztünk oda, hogy megfelelnek a beállítások, ugye lehet különféle dolgokat csinálni benne, mondjuk egy esőerdeinél meg lehet csinálni azt, hogy legyenek benne fák, vagy ne legyenek, vegetáció legyen, vagy ne legyen, vízmagasság, meg minden, de mégis, hogyha már megfelel nekünk, akkor azt mondjuk neki, hogy generáljuk, és be is lép a szint szerkesztőnkbe.